A tavalyi évben 3110 esetben végeztek beavatkozást Szabolcs-Szatmár-Bereg megye tűzoltói. Ez a 2014-es évhez képest 9%-os növekedés. Ebből mintegy 1707 esetben vonultak tűzesethez, és 1010 esetben hajtottak végre műszaki mentést. A megyében működő három önkéntes tűzoltó egyesület 149 esetben nyújtott segítséget, ebből 63 esetben önállóan jártak el. Mint minden évben eljön az az időszak, amikor az előző évi munkáról számot kell, hogy adjunk. Itt elsősorban a szakmai munkát fogom kiemelni, valamint a funkcionális területen végzett tevékenységünket, a legfontosabb dolgokat, ami 2015-ben hatása volt a katasztrófavédelmi igazgatóságra, például, hogy az igazgatóhelyettesi poszton változás történt, hogy az új HST érvénybe lépett, és ezzel életbe lépett az új életpálya modell is, ami jelentős anyagi pluszt jelent az egész hivatásos állománynak. Katasztrófák szempontjából a 2015-ös év csendesen telt, ezért leginkább a megelőzésre, a felkészülésre és az önkéntes mozgalom erősítésére koncentrált az igazgatóság. Szakmai területen leginkább az mondható el, hogy tulajdonképpen az előkészítés, a megelőzés dominált, jellemzően ez az integrált hatósági feladatvégzés keretében zajlott le. Az előző évekhez képest még nagyobb számban valósultak meg ellenőrzések, hatósági szemlék, gyakorlatok, amelynek végeredményeként a vonulások számában is, ha nem is csökkenés, de szintertartás valósult meg, ugye, ami a 2012 évhez képest jelentős mértékű csökkenést eredményezett. Összességében elmondható, hogy az állomány szakszerűen és szabályszerűen hajtotta végre ugye, a közbiztonság biztosítását. A 2015-ös évben a megyei igazgatóságnál 517 fő teljesített szolgálatot, az állomány feltöltöttsége az év folyamán így 93%-os volt.